Következő műsorszámunk pedig Kövér Katától hallhatunk három verset Romhányi Józseftől. Romhányi József verse. A bölcs bagoly. A tudós bagolyné tojt egy utódot, de az nem lett okos, sőt, inkább ütődött. Atya, a nagyhírű egyetemi dékán, sokan bosszankodott, lüke ivadékán. Hasztalan, uncolta. Magolj, fiam, bagolj! Hiába korholta, intette. Kölkét ez csak untatta. Utálta az egyetemet, órák alatt legyet evett. Nem csoda hát, hogy a halálmadár vizsgán csak csücsörgött és pislogott pislán. Hus! Rivalt rá az elnöki akadémikus. Szálljon egy házra, és borítsa gyászba. Jó, mondta a buta bagoly, holott azt se tudta, miből lesz a halott. Rászállott a legelső viskorra, és ott csücsült bóbiskolva. Jobbat nem talál, ki mindent végigpásztáz, mert ez volt a temetői gyászház. Így lett a nagy erdő legostobább bagja, a huhogányos akadémia tagja. Egy szó végrendelete. Egy szó beszorult a hokedli lapjába. Ráült a szakácsnő százszor is napjába. És jött a baj csőztül, még a tetejébe az asztalos szöget ütött a fejébe. Néha percekig még percegni sem tudott, s végül megírta e testamentumot. A nagy hármas szekrényt, mely koromszínű, ében, özvegyemre hagyom, járjon feketében. Ha gyász hét letelt, s férhez megy ismét, ne maradjon jussa tőlem, csak a kis szék. Fiam, ki kalandos, regényes, mint atya, a nagy magahóni könyv szekrényt bújhatja. Kerülje a drámát, bölcseleti művet, mert a nehéz könyvek szétnyűvik a nyűvet. Lányom, ki szégyen szégyennel tetézett, s lesz zabi petézett. Kint éljen eztán a szemétládában, kegyelem deszkán. Végül az anyósom. Megérdemli nagyon. Rá a vadonatúj csőbútort hagyom. Egy boldogtalan sünnek panaszai a haloványos holdnál. Ez éppen jókor jön, mert holtölte van, full moon. Savanyú sors, te szabtad rám gúnyámat, céltábláját emberek gúnyának. Engem senki sem cirógat, becézget, mert a bőröm egy kicsit recézett. Hogy irigylem a nercet, a hódokat, neki kiár elismerés, hódolat. Hányszor kértem a benfentes rókától, hogy legyen az én ügyemben prókátor. Könyörögtem, szólja Szűcsnek bátyuska, protezsálj be prémes állat státuszba. Vagy begyen be legalábbis bélésnek. De hiába, nem engedett a kérésnek. Értékemért agyon sosem csapnának. Nem kellek én se mufnak, se sapkának. Így keserget, sürdörögve bujkálva, míg egy fakír nem került az útjába. Az felkapta, gyönyörögve vizsgálta, jössz a szöges ágyamba, te kispárna.